beszél, és álljunk félre a problémát. Ki maga? Ki maga? Hogy? De nem állok meg. Ki maga? Igazolja magát, ha valamit akar. Ha nem hatósági személy, nem kívánok beszélgetni. Nem kívánok beszélgetni. A kamerát azt legyen szíves. Ön rendőr, de önök nem rendőrök, és mégis lögdöstek, látta? Egy fél pillanatig rendőrök. Képviselő azonosul a rendezvénye? A rendezvény, majd meglátjuk, hogy azonosulok-e. A rendezvény célja mindenképpen érdekel, és a gyülekezési jogról szóló törvény. Legyen szíves foglalkozni vele, mert lögdösi a sajtómunkatársát. Tehát a gyülekezési jogról szóló törvény értelmében a rendezvényen a résztvevők a véleményüket szabadon kinyilváníthatják. Én remélem, hogy a gyermekgyilkosságokat a rendezvény résztvevő is fenyegeti a kollégámat, elnézést. Remélem, hogy a gyermekgyilkosságokat a rendezvény résztvevő és szervező is elítélik. Erről kívánok meggyőződni. Én elítélem, és azt gondolom, hogy a szervező... A főszervező hívja ide, de addig én bemennék. De bocsánat, de bemegyek, legyen szíves. Ne álljon az utamba, legyen szíves. Az állampolgári jogaimat szeretnék élni. Miért ne tudnák bemenni? Miért ne tudnék bemenni? Ki a főszervező? Megmondta, hogy Novák előtt, akkor hívja ide, majd utána elhagyom a rendezvény területét. Ne álljon az utamba, Hát ki maga, hogy ez az uram? Jó napot kívánok! Személyigazolványt. Rögtön adom. Parancsoljon. Itt a főszervező. Jó, köszönöm szépen, nem kívánok a főszervezővel beszélni. Nem kívánok. Rendőri igazoltatás. Megtörtént a rendőri igazoltatás. Ez most mi volt? Ez most igazoltassa! Ne haragudjál, kötelezetten vagyunk. Ne rángassa a kollégámat. Kötelezetten vagyunk. Nekem a Tomcat, hanem kaptál már tőle a Tomcat-t. A jelenlegi résztvevők tölték szét a táblámat, mert úgy tűnik, hogy a gyermekgyilkosságokat elítélni ma Magyarországon nem lehet. Gyakorló kis tanulmányozók volt. Cigánygyilkosságokon mi a vélemény? Azokat is elítélem. Zoli, két ember. De a gyermekgyilkosságokat is, és én nem töröm szét azoknak a táblákat. Hogy? Már váltottunk pár szót, vegzáltak, itt is tudunk váltani pár szót. Én ott szeretnék. Hát én meg itt. Beszéltünk normális körülmények között. Szerintem azzal beszéljenek, akik többen is nekemestek, lögdöstek, elállták az utamat, és összetörték a táblámat, és nem mozdultak, ötödik felszólításra mozdultak csak. Pedig kereket oldott, kereket, és összetörték a táblámat. Ez szabad? Nem szabad. Itt nem kívánok. Nem szabad. Közben léptek? Nem léptek közben. Nem léptek közben. Nem léptek közben. Ötödik felszólításomra. De miért fáradjak föl? Mert ott meg fogunk beszélni. De beszélgetni nem akarok. Előállítanak? Megteheti? Jó, akkor állítsanak elő. Én viszont tiltakozni kívánok a gyerekgyilkosságok ellen, és bízom benne, hogy a tüntetők is. És bízom benne, hogy a tüntetők is. Ha majd elő leszek, akkor szóljon, ez ki volt? Legyen szíves, őt is állítsák elő. Szóltuk, hogy állítsák elő, mert eltépte a fenyegeti kollégámat. Most tépte ki a kezembe. Fontosok. Látták, kitépték a kollégámat. És elő állítsák. Állítsák elő, őt is. Állítsák elő, ezt a moszadosat is állítsák elő. A moszadosat engedjék kereket oldani, állítsák elő. Micsoda dolog ez? Micsoda dolog ez? Mit erősködik? Előállít akkor? Nem értettem tisztán. Előállítása nem lehet mondod a maga. Mi az el lett mondva? Mondja meg, előállít? Ennyi irány. Nem válaszol. Majd a fognak, akkor szólnak. Egyelőre nem válaszol az, hogy elő akar állítani. Második kerületi kapitányságba elő lesz állítva. Mikor? Most. Ja, az már más. Jövő időben beszélt. Így van. Akkor állítsanak elő. Fáradjunk fel oda a rendőr óta. Rendben. És azt is előállítják, azt a mozatosat? Fáradjunk fel oda a rendőr. Kérdeztem valamit. Előállítják azt is, aki tönkretett a táblámat. Ez köztem lesz. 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 Ez köztem lesz
Mindent lehet maguknak? Hát látom, miért lökött meg? Nem lökött, imázunk majd dolgozni. Csak azért kérdezik. Tegyél el oda az autó mellé, jó? Köszönöm szépen. Szívesen teszem, mert nem védik meg. Jó, mondom, tegyél el az autó mellé. Nem az autóra, mellé. Fényezés nem maga fizeti. Hát nem is fogok. Akkor itt most mi a kérdés? Más autó kérdés. Jó. Opa. Síván élni. Képviselő úr. Mivel? Élni? Persze, hogy kívánok. Hát, meg jó, hogy le nem lőnek, vagy valamit erről beszélj, vagyok én is. Mentem jogom, az soha nem élek, mint egyetlen jobbikus politikus sem, ezt tudhatnák. Te biztos a kollégát. Kollégát fogják behozni? Előtt. Jó, nem kell szégyenni, föl lehet ezt emelni. De aki döcsös, az hol van? A szabadon kószában. Na jó, akkor erről ennyit. Gyere. A másik kapacitás. Én voltam, hogy a második világháborúban ebben a városban egyik körtől a másikig, egyik pincétől a másikig. Hát ez még végén kiengedek, hogy hogy lesz? Addig nem kerülöm? És ezen túl esetleg ilyen bűnmegelőző előállításokra is számíthatunk ilyen izraeli tüntetések kapcsolatban? Valószínű? Még valamit akarok elmondani, hogy ülhetetlen, hogy a mi magyar reprezentációt, tudja meg mindenki, hogy aki az igazság pártjánál ezt a zászlót hozott. Köszönjük szépen! Elnézést, megkérdeztetem, hogy Novák elődött, miért állítottak elő? Mindjárt jön anya. Tessék. Jó, rendben, hát akkor felhívom a BRFK kommunikációs osztályt, köszönöm. Jaj, picim, ó! Minden gyalázat, hogy csinálj! Akkor lakó. Na, nem tudom. Találtam el.